Zsida Jenő, Psalmus Hungaricus. Már vagy félezernyi dalt megírtam. Se szót, magyar, még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Ó, mi hályog borult szememre, hogy meg nem láttalak, te elhagyott, te bús kopár sziget, magyar sziget, a népek óceánján. Mi ólam ömlött álmodó fülembe, hogy nem hatolt belé a vad hullámverés morzsoló harsogása, a morzsolódó kis sziget keserű mormogása. Jaj, mindenből csak a vád fakad. Miért kímélted az erőt? Miért kímélted válladat? Miért nem vertél sziklatöltést, erős nagy védőgátakat? Elhagytam koldustékozó apámat, és aranyat ástam. Én gonosz fiú. Mi szent vagy te koldusság? Te sárarany, te szépség, mi hiú. Koldusapám, visszafogadsz-e? Bedölt viskódban helyet adsz-e, ha most lábadhoz borulok és elődöntöm minden dalom? Férges rongyai csókkal illetem, üszkös sebei tisztára nyalom. Nagy és sötét átkot mondok magamra, verset, mely nem zenél, csak felhörög, egetnyitó, poklotnyitó átkot, hogy zúgjon, mint a szél, bőgjön, mi megtépett szakálú vén zsidó zsoltáros jajgatása Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem. Te szent, te kárhozott, te drága. Ó, én tudom, hogy mi a nagyszerű, a minden embert megsimogató tág mozdulat. Az élet s halál titkát kutató bölcsen nemes szép görög hangulat. A hűssel bíztató, közös és tisztató, a szabadság, mely minden tengerekben sikongva úszik, újjong és mulat. Kezem gyümölcset minden fáról szedett, 8 nemzet nyelvén szóltam életemben, s minden fajták lelke fürdetett. Most mégis áruló vagyok, a minden eszme sajgó árulója. Most mégis bősz barlanglakó vagyok, vonító vad, ki vackát félti ója, vadállat, 10 köröm is csattogó agyar. S ki eddig mondtam, ember. Most azt mondom, magyar. És 3-szor kiáltom, és holt, amíg kiáltom, magyar, magyar, magyar! A nagy gyümölcsös fájáról szakadt almából minden népfia ehet. De nékem nem szabad. De nékem nem lehet. Dalolhat bárki édes szavakat, és búghat lágya, mint a lehellet. Bízvás nyugodhatik, hol várja pad, s a kedve támad, bárhová mehet. De nékem nem szabad. De nékem nem lehet. Bűn a mosolygó pillanat, mit lelkem elhenyér. Szívszagadásig így kell énekelnem Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem. Te szent, te kárhozott, te drága. Mit nékem most a Dante Terzinál is, hogy Goethe lelke mit hogyan fogant? Mikor tetsz halott véreimre hull már a föld és dübörög a hand. Mikor a búskor harsanája falakat dönt és lelket ingat. Mikor felejtett, ősi szóra kell megtanítni fiainkat.
Mikor rémít a falvak csendje, és elönt a semmi árja minket. És szülni kell, és nemzeni, és magunk képére kalapálni vánja gyermekeinket. Mit bánom én a történelmet, s hogy egykoron mi volt? Lehetsz-e bölcs, lehetsz-e költő, mikor anyád sikolt? Európa, én nagy mesterem, lám csak mivé lett fogadott fiad, míg korsbeszédű, hitvány, elvetemült is ragadó tanítvány, addig paskolt ászatot kötél, még megszökött is elriadt. Fáj a földnek, fáj a napnak, és a mindenségnek fáj, dalom. De aki nem volt még magyar, az nem tudja, mi a fájdalom. Vallom, hogy minden fegyver jogtalan. A szelíd Isten könnyezett, és úgy tanította ezt. Ám annak kezében, kit fegyver szorongat, a fegyver megdicsőül, s ragyogni kezd. Ezért nem is hányódom már magamban. Vallom, hogy igazam nincs, és mégis igazam van. És mától fogva én nekem, örökre ez az énekem. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem. Te szent, te kárhozott, te drága. Idegen vérű és beszédű kenyeres jópajtásaim, kikkel együtt bajongtam az emberiség ligetét. Kiket szerettem, és kik szerettétek látszívem nyitott is éneklősevét. Nekem is fáj, higgyétek el, hogy zord a szóm, s homlokom setét. Nekem is fáj, hogy búcsúzom, de én már más utakra kell mennem, mert így zeng most a trónja veszett magyar Isten parancsa bennem, és én nem tagadhatom meg őt. Mikor beteg és reszkető, és nincs többé hatalma, mikor palásja cafatos és fekvőhelye szalma. Nincs más testvérem, csak magyar. Ha virrasztok, miatta állok poszton. Csak tőle kérek kenyeret, s csak ő, kivel a kenyeret megosztom. Sok tévegés és sok kanyar után jutottam el ide. Ha bűnös is magyar, ha tolva is magyar, s a gyilkos is magyar. Itt nincsen alkú, itt nincsen semmiféle de. Gyűlöletes ki ünneplő ruháját, s virágos lelkét fitoktatva henszeg. Mi elesett párják vagyunk, testvérek a nyomorban és bűnben. Sápadtak, torzak, bélyeges fegyencek, zúgjon föl hát a magyar Zsoltár, dúljon a boldog éj álmokon, seperjen át a fekete tarajos és hideg hullámokon, vérkönnyed csepegő fáklyák fényeinél, Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint népem. Te szent, te kárhozott, te drága. Száraz nyelvem kisebzett, égő fejem zavart, de elindulok, mint egykor Csoma Sándor, hogy felkutassak minden egy magyart. Székelyek ott a Bérceg szikla mellén, üljetek mellém. Magyarok ott a Tisza partján, magyarok ott a Duna partján, magyarok ott a Tóth-hegyek közt és a Bácskai szőlőhegyek közt. Üljetek mellém. Magyarok Afrikában, Ázsiában, Párizsban vagy Amerikában, üljetek mellém. Ti esszán születők, s ti porlócsontú ősök, ti réghalott regősök, ti vértanúk, ti hősök, üljetek mellém, ülj ide, gyűjj ide népem, s hallgass, amint énekelek, amint a hárfa húrjait, feszült idegem húrjait, jajgatva tépem. Ó népem! Árva népem, dalolj velem, dalolj, mint akit füstös lángokra szítottak, vérszínű, ósötét, nehéz fanyarbolok. Dalolj velem, hörögve és zúgva és dörögve, 10 millió, 100 millió torok énekelj!
hogy világgá hömpölyögjön zsoltárod, mint a poklok tikkat kényköves szele, és Európa fogja be fülét, és nyögjön a borzalomtól, és őrüljön bele! Mérges kígyó legyen eledelünk, mikor téged elfeledünk. Nyelvünkön izzó vasszeget verjenek át, mikor nem téged emleget. Rohadjon le lábunk kezünk, mikor hozzád hűtlenek leszünk. Népem, te szent, te kárhozott, te drága.